Az északi temető Pazonyi úti bejáratánál már ilyen sorompók és rendszámfelismerő kamerák várják a látogatókat Nyíregyházán. A korszerű beléptető rendszer létrehozása mellett átépítették a kerítést is. Ennek célja, hogy megkönnyítse és biztonságosabbá tegye a beléptetést. A korábban 5,5 méter hosszú kapu nem csak megújult, de több mint 8 méteresre bővült, amellyel jelentősen megnőtt az áteresztő képessége, mondta Pénzes Tibor, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei temetkezés Kft. Ügyvezetője. Ezen fejlesztésen túl a kerékpáros sáv, ami itt a temetőkapu előtt található, egy közel 2 méterre lett kitolva az út irányába, ezáltal biztonságosabbá tettük a gépjárműves és a kerékpáros találkozást, és elkerülhetővé vált, persze odafigyeléssel a kerékpáros gázolások is, ami nyári időszakban a megnövekedett kerékpáros forgalomra tekintettel havi 2-3 baleset is történt itt ezen a szakaszon. A beruházás eredményeként a temető területén belül is biztonságosabbá vált a közlekedés azáltal, hogy útburkolati jelekkel elkülönítették egymástól az autós és gyalogos forgalmi sávokat. Az önkormányzat biztosította 28 millió forintos fejlesztési forrást, de ezt már tavaly bejelentettük, amikor a Korány úti bejáratnál megtörtént az átépítés, most itt a Pazonyi útnál is egy korszerű beléptetőrendszer, a bérletesek már automatikusan jönnek. Az a célunk, hogy jövőre a napi egyetvevőkkel is továbbfejlesztjük majd a rendszert. De fontos volt az is, hogy különválasszuk a kerékpáros közlekedést a személygépkocsitól és a gyalogostól is. Hozzátette, folyamatosan fejlesztik a temetőket, így Oroson, Sóstóhegyen és Nyírszőlősön is történtek fejlesztések. Kétirányú program folyik, az egyik a napellemes, gazdaságosan működhető közvilágítás, másrészt a kamerarendszer, térfigyelő kamerarendszer a temetői lopások, rongálások megelőzése érdekében. Ezt folyamatosan megvalósítjuk mindenütt. És hát én azt remélem, hogy ezzel az idejárók nyugalmát, biztonságát, meg hát a temető hangulatát, a kegyeletet is tudjuk erősíteni. A látogatók komfortérzetének javítása érdekében egy női, férfi, valamint mozgássérült illemhely is épült, néhány héttel ezelőtt pedig 71 facsemetét és 80 cserjét ültettek ki az északi temetőben Nyíregyházán.